Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Ez a bossi akar tőle valamit. És miről van szó, ezt megtekintjük most ennél a jóslásnál. Ezt a hölgyet a háttérben itt ez a kép szimbolizálja. Itt dobol, tehát olyan viharosak az események, nagyon hangos és dühös, azon kívül, ahogy itt a képen látható, mely maszkot visel. És hogyan tovább? Ezt megtekintjük a következő kártyánál. Itt a 8-as szám ilyen húzavonára utal. Nem csak a jelenlegi helyzetben, hanem a múltban is így volt. És itt vannak az utak. Egy útkereszteződés. Tehát ők találkoznak. De nem azért, mert ez meg van beszélve, hanem ez a nő úgy tesz, mintha ez egy véletlen lenne. És ennél a kereszteződésnél arról is szó van, hogy felteszik a kérdést, hogyan tovább, milyen irányba. Ez a hölgy megpróbálja őt befolyásolni, vagy azt szeretné, ha a te lelki társad döntéseket hozna, milyen irányba menjenek az események a továbbiakban. Itt ez a kereszt utalhat ugyan vallási témákra is, de itt is arról van szó, hogy a sors utak kereszteződnek, mint itt. Tehát lesz egy találkozás. De itt van a hamisság a háttérben. Egy hazugság. És ez a gyermek utalhat arra, hogy ez a nő a gyermekek miatt szeretne vele találkozni, de ez egy hazugság. Amit ez a kislány még jelenthet, egy új kezdetet. És pontosan ezt szeretné a bossi, egy új kezdetet kettőjük között. Itt látható újra ez a találkozás, de náluk más az energiamező. És azt úgy tudnám elmagyarázni, hogy ez a nő mást akar, mint ő, és a te lelki társad is más úton van, és nem akar vele együtt lenni. Ez egy nagyon érdekes üzenet, hiszen itt látható egy másik férfi, és mivel megjelenik ez a kehely, itt érzelmekről van szó. Az jelenti azt, hogy ez a nő hamarosan megismerkedik valakivel, vagy azt is jelentheti, hogy már ismerik egymást, és itt van nála egy új kapcsolat, de ezt nem mondja meg a te lelki társadnak. Szerintem itt arról van szó, hogy el akarja csábítani, hogy te ne kapd őt meg. És itt van ez a hazugság, ez a hamisság a háttérben. Tehát ő nem ártatlan. Itt van egy másik férfi a háttérben. Itt a halak azt jelzik, hogy anyagiakról van szó. A hold utal az éjszakára, a titkokra. Ez a nő valamit eltitkol előle, és pénzt akar tőle. Megint a kereszt, amikor a sors utak kereszteződnek, amikor döntésekről van szó, amikor változik valami az életúton. Ez a kép téged szimbolizál. Ügyelj a saját érzelmeidre, hallgass a belső hangodra.
tartsd meg a belső egyensúlyt, ezt a nyugalmat. Légy inkább a háttérben, figyeld az eseményeket, hogyan alakulnak a dolgok. És erre utal a következő kártya. Szerencsét lesz. Itt minden kivirágzik, gyümölcsözik valami, és ő hoz egy fontos döntést. Erre utal a sarló, elvágja ezt a kapcsolatot a bosszival, és nem tudja a jövőben befolyásolni őt, és így nem lesz hatása a ti párkapcsolatotokra. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!